Ha jól számolom, vége van a zéró korszaknak, úgyhogy 19 és 20. 19. Sima. Sima! De ez nem baj. 19. nap. Ez Glow Serum Primer. Nézzük is meg. Nem bírok magammal, Gábor. Azta! Elnézést, ez csillogós. Ezt figyeljétek, milyen fénye van. Úristen! 20. És tudod, így kedvességbe beletesznek még egyet. Jé! Egy új íz! Így 20 nap után. Kókusz áfonya. 20. nap Kicsikocsi visszatér. Most egy termék van, ami pedig egy Brow Squilp. Ez valami szemöldök cucc lesz. Na, nagyon jól néznek ki ezek a termékek. Nagyon jó. Igen! Ez ilyen szemöldök ragasztó. Úristen, és mekkora ez amúgy, elnézést. Nagyon jó. Pont most van fogyóban. Nagyon jó.